előadásomban polgárvárost szeretném bemutatni, azon belül is azt, hogy élte át az első világháborút. Ez nem csak a doktori kutatási témám, hanem a családomon keresztül is kapcsolódom ehhez a témához. Először a várost szeretném bemutatni az első világháború előtt. Egy kicsit nagyon visszamennék, mert több ezer évvel ezelőtt már lakott volt ez a terület. Ezt onnan tudjuk, hogy az M3-as autópályát, amikor építették, ugye előtte csináltak feltárásokat, és akkor nagyon sok leletet találtak meg, ami arra enged következtetni, hogy a város és környéke az már több ezer éve is lakott volt. De az Osztrák-Monarchia idejében felépült nagyváros volt, lakossága egykor kb. Vajdinálással egyenlő volt, egy ilyen 16.500 fő. És az 1890-es években épült ki a vasúthálózat Bolgáron, ami összekötötte Nyíregyházával, ugye az akkori megyeszékhelyen, illetve az 1890-es években épült meg a még ma is működő általános iskola, ami akkor állami iskolaként működött. De több jelentős ipari beruházás szakadt félbe a háború miatt. Repülőgépgyárat és repülőteret is terveztek polgár mellé. Ez a híres Anton Fokkernek a repülőgépgyár lett volna. Fokker pedig arról híres, hogy az első világháborúban ugye a németeknek gyártotta a vadászgépeket, és a legismertebb a Fokker DR1-es vadászgép volt, ami egy háromfelői vadászgép volt, és Manfred von Richthofen a Vörösbárról az első világháború legeredményesebb vadászpilótája is ezzel repült. Illetve polgár mellé akartak még gyógyszergyárat is építeni, ez pedig a még ma is működő és az egyik legnagyobb gyógyszergyártó cég, a Bayer cég települt volna a város mellé. Talódik a kérdés, hogy ez egy elég nagy cég volt már akkor is, hogy miért jött volna polgárra. Itt az a válaszom, hogy polgáron volt egy zsidó gyógyszerész, aki Németországban tanult, és jó kapcsolatot ápolt a Bayer cégnek a vezetőségével, és már ki is volt mérve a gyárnak a helye, amikor jött az első világháború, és hát sajnos ez nem valósult meg. Illetve ami még érdekes, hogy autógyárat is akartak építeni. Itt a Karl Motorrennwerke, a mai BMW-nek a jogelődje települt volna polgár mellé. Illetve ekkoriban akartak egy Tisza-hidat építeni, mert ugye polgár a Tisza mellett helyezkedik el, és nem volt Tisza-hídja, csak csónakokkal tudtak átkelni Tiszán, illetve aki hídon akart átkelni, az vagy Tokajnál, vagy pedig itt Tiszafürednél tudta ezt megtenni. A Tisza-hidat végül 1940-ben tudták megépíteni, de 4 év múlva visszavonuló német csapatok felrobbantották. És akkor rá is térnék a háborúra. Ugye 1914. június 28-án merényletet követtek el az osztrák-magyar trónörökös ellen, Ferenc Ferdinand és felesége is meghalt ebben a merényletben, és hát pont egy hónap múlva hadat üzent a monarchia Szerbiának, és polgáron már aznap kihirdették a mozgósítást. Annak ellenére, hogy a haditervek alapján a polgár, ugye, rosszul írtam, a 6. hadkiegészítő körzethez tartozott, és ez pedig a Bélicsőbe került volna, ami ugye azt jelentette, hogy ők csak abban az esetben kerülnek behívásra, hogyha egy Oroszország elleni hadjárat is szóba kerülhet, és mivel már az oroszokról lehetett tudni, hogy ők már ekkor mozgósítanak, ezért behívták a polgárjövőt is, akik ugye augusztus 1-én szombat délelőtt mentek ki a helyi vasútállomásra, és mint a legtöbb visszaemlékezés, ami megmaradt polgárról, az hát úgy számol be erről a délelőttről, hogy éjjelzés és zeneszó közepette vonultak az emberek a vasútállomásra, de már az előző
előadásokból is hallottuk, nem csak vigadalom volt, hanem volt sírás is. És hát ugye itt is, amikor elindult a vonat, akkor a zenét és az éjjelzést felváltotta a sírás. Ami még itt érdekes, és meg kell jegyezni, itt a B-lépcsőhöz visszakanyarodni, hogy mivel eredetileg Szerbia ellen akartak csak háborút folytatni, ezért nem is számoltak azzal, hogy észak-keletre csapatokat küldjenek, így a vasúti mozgósítás is tulajdonképpen úgy történt meg, hogy először a csapatokat leküldték Szerbiába, és aztán fel észak-keletre, mert így sokkal könnyebb volt logisztikázni az egészet, teljesen átvariálni minden. Illetve a vezérkari főnök pedig azt mondta, hogy milyen lenne már az, hogy a katonák elindulnak augusztus 1-én, majd néhány nap múlva visszatérnek ugyanazzal a vonattal, ugyanoda, ahonnan kiindultak. Úgyhogy ez így a katonáknak a morálját is egy kicsit megtépázná, meg a családok se értenék a dolgot. Viszont polgárból az útvonal az alábbi volt. Polgár, Tiszadok, Tiszalök. Tiszalökön átszálltak egy másik vonatra, és Nyíregyházára vonultak be. Innen pedig ugye Felső-Kerepec, ami Munkácstól délre található. Utána Munkács, Mezőlaborc, Semmisülnek az erődje. Itt kirakottak, és innentől már gyalog mentek tovább Komarov mellé, ami ugye az első csatának a színhely is volt, augusztus 28-a. Jobb oldalt a képen egy idősebb népfelkelő, ők azért hoztam ezt a képet, mert ez állítólag a bevonulásnak a napján készült, mert hogy akkor fotósok is kint voltak, és aki szeretett volna, az a családjával készíthetett egy fotót. Polgáriak a frontvonalban, az alábbi csatákban vettek részt leginkább polgáriak. A jobb oldali képen szintén a bevonulás egyik mozzanata, illetve nézést, ez a kép, ez nem is, ez már a hazatérésnek a képe, mert az első oldalon ugyanúgy védnagyapámék voltak rajta, ugye, mint emlékszünk, ott 5-en voltak, itt már csak 2-en vannak, és az 5 barátból már csak 2 tért haza a harcokból. A Komarovi csatánál ott megemlíteném, hogy ugye az volt az első, amiben részt vettek polgári katonák, és itt akkor nagy veszteséget szenvedett a gyalogezred, hogy 3000 főből több mint 2000-en tűntek el, illetve haltak meg. És ez egy hatalmas nagy vesztesége volt rögtön az elején. A következő, amiben részt vettek polgári katonák, az a Linanovai nagy csata volt 14. december 11-én, illetve, ami még érdekes, az Semmisülnek az ostroma, ami 14. októberétől egészen 15. március 22-ig a vár feladásáig tartott. Ez azért érdekes, mert Semmisült azt leginkább idős felkelők védték hát egy jó fél éven keresztül, és tulajdonképpen se a magyar, se az osztrák-magyar, se az orosz hadvezetőség nem gondolta arra, hogy ezek az idős, rosszul felszerelt népfelkelők ilyen sokáig ki tudnak tartani. És még március 22-én is, amiket megtaláltam visszaemlékezéseket, ott tulajdonképpen azt mondták, hogy nem is azért adják fel, mert hogy ők már nem bírják, hanem már nincsen élelmük. A Gorbicai áttörésnél vettek még részt polgáriak. Itt haltak is meg többen, akiket megtaláltam levéltárakban, illetve ugye ugyanígy 15 május közepén, végén, amikor megérkezett az olasz hadüzenet, akkor már az Isonzó menti csatákban is részt vettek polgári katonák. Később ugye a románok is hadat üzentek a monarchiának, ekkor a gyalogezredüket átdobták a román frontra. A magyaros tető ez a Csíki-havasokban van, Csíkszeredától nem messze, és ez azért híres, mert ha jól emlékszem, akkor itt volt az első ugye, magyar
rohamosztagokat bevetették harci cselekmények közepette. Később ugye 17-ben a Caporettói áttörés és több polgári katona részt vett a rendtavőegyben, érte őket a háború vége, ezt később majd elmondom, illetve tengeri ütközetekben is, mert voltak polgári matrózok is, és itt két eseményt emelnék ki, az otrantói ütközetet, illetve a katalóniai matrózlázadást, ami a matrózlázadásnál érdekes, hogy a polgári visszaemlékezés megmaradt, hogy aki visszaemlékezett és leírta, hogy melyik csatahajó szolgált, én megnéztem a csatahajónak a hajónaplóját, ami megmaradt, és abból azt tűnik ki, hogy az a csatahajó az nem ment el Katalóniába ugye a lázadásnak a letörésére, hanem végig Fiumében maradt. Voltak még ugye Albániában, itt leginkább tüzérezredek voltak, akik harcoltak, illetve a nyugati fronton, a Verdani vérszivattyúban volt még egy polgári tüzérkatona, aki részt vett. Igen, a polgáriak ugye nagyon sokan kerültek hadifogságba is, legtöbben rossz hadifogságba kerültek, és leginkább ugye a Semsri várnak a feladása után itt összesen ugye 120 000 magyar katona esett rossz fogságba, és hát nagy számmal voltak köztük polgáriak is. A hadifogoly táborokból azt emeltem ki, ahova leginkább, vagy a legtöbb polgári katona eljutott. Ezek a szamarai, a vladivosztoki, a moszkvai, a permi, a tomszki és a tauriai hadifogolytáborok voltak. A tauriát azt kiemelném, mert ott volt Rákosi Mátyás, Szamueli Tibor és Kumbéla is hadifogoly, és az ottani polgári katonák, azok szinte mindegy szálig beléptek a szovjet vörös hadseregbe, és utána már úgy tértek haza, mint hát, kommunista érzelmű egyének. Később őket a két háború közt megfigyelték. A padovai fegyverszünet után sokan kerülnek olasz hadifogságba, itt ugye az volt az ellenmondás, hogy a magyarok vagy az osztrák-magyar hadvezetés azt hitte, hogy azonnal életbe lép a fegyverszünet, az olaszok azt mondták, hogy van egy titkos záradék, ami szerint 24 óra múlva fog életbe lépni ez a fegyverszünet, ezért az olaszok ugye megindultak, a magyarok meg nem tudták, hogy mi történik, és nagyon sok gyalogezredet úgy teljes egészében fogságba ejtettek. Igen, több hadifogoly belépett a szovjet vörös hadseregbe. Emiatt, ami érdekes, hogy minden hazatérő hadifogoly potenciális ellenségnek volt tekintve polgáron, nagyon sokakat megfigyeltek, illetve olyanokat is olvastam, hogy néhány volt hadifogoly, akik nem léptek be a vörös hadseregbe, hogy tulajdonképpen a helyi csendőrség az őket is zaklatta, és vallomásra próbálta bírni, hogy vallják be, hogy ők igazából kommunista érzelműek. Azonban többen nem tértek haza a fogságból, ők tulajdonképpen csak úgy tudta meg a család, hogy meghalt a szerettük a hadifogságban, hogy a hazatérő polgáriak elmondták, mert az oroszok, később ugye a szovjet hadifogoly tábor vezetőség nem nagyon tudta jól lebetűzni se a magyar neveket, se pedig a magyar városoknak a neveit. Ezért ott nagyon sok elírás történt, ezért találtam olyat, hogy polgárról polgárdiba küldték el a halottaknak az értesítést, de ahol ugye azt mondták, hogy hát nem találják a rokonokat. De nem csak hogy fogságba estek polgáriak, hanem nagyon sokan tértek haza kitüntetésekkel. Legtöbben a kitüntetettek közül a második osztályú úgynevezett kisezüst vitézségi érmet kapták meg. Két vitéz katonát hoztam itt példának. Vitéz Nagyidai Mihály és Vitéz Ladányi László. Nekik meg is találtam a haditettüket, amiért megkapták a
ügyészségi érmet. Röviden ők mind a ketten egy gépfegyver alakulatnál voltak, akik egy csűrben helyezkedtek el, és sokáig, ha jól emlékszem, akkor egy teljes napig ketten védték a csűrt, és ezzel tulajdonképpen megakadályozták, hogy az orosz katonaság áttörjön azon a vonalon. Többen lettek hadirokkantak is a városban. Én akiket megtaláltam, az 271 fő, akik megsebesültek, de ennél jóval nagyobb szám is lehet a sebesülteknek a száma, mivel olyanokat is találtam visszaemlékezésekben, akik azt mondták, hogy megsebesültek, de mivel nem volt olyan nagy mértékű a sebesülésük, ők nem jelentkeztek hadirokkant nyugdíjra, ezért ők nem kerültek be az irattárokba, mint hadirokkantak. Úgyhogy tulajdonképpen 271-ből csak 44 ember az, aki végleges hadirokkantként lett bejegyezve. A városban egy rokkantó kezelőintézetet is felállítottak, ez egy ilyen rögtönzött kórházként működött, tulajdonképpen csak ilyen rehabilitáció folyt a katonáknak. Jobb oldalt látható szintén rokonai, ők Makó János szakaszvezető, aki hát az előbb felsorolt csatákban szinte mindenhol részt vett, és igazából a semmisülő ostromától valahogy megmenekült, és utána Gorbicénél is hősiesen helytált, és ő is több büntetéssel tért haza, illetve a magyaros tetőnek a elfoglalásakor veszítette el mindkét lábfejét, mert aznap este nagyon nagy hó esett, és a rossz minőségű lábbelit miatt nagyon sok katonánál fagyási sérülések történtek meg. És egy pár szóban még a hősi halottakról. Összesen 385 fő halt hősi halált a bevonultak közül. A hősi emlékművet 1925-ben építették meg, és ekkor kerültek fel rá a nevek, elég hiányosan. Ezt én az évek során elkezdtem kutatni, és 2023-ban az önkormányzattal karöltve tudtuk ezt kibővíteni, és 135 plusz név került fel a kutatásaimnak köszönhetően. Én igazából azt mondom, hogy ennél lehet, hogy még többen vannak, de az időtávlatából már csak ennyi az, ami fellelhető. Jobb oldalt látható ugye a polgári hősi emlékmű, ez már a mostani felújítás után, illetve alul pedig egy hősi halottnak a bejegyzése a polgári halotti anyakönyvekben. Illetve itt hoznék egy szintén rokonom, Csohány Jánosnak a halotti bejegyzéseit a különböző levéltárakban, ez Bécsben és Prágában találhatóak meg. Ő a 65. császári és királyi gyalogezredben szolgált, és 1915. február 13-án hunyt el. Ő neki, ami érdekes, hogy neki meg is találtam a sírhelyét Lengyelországban, ez a zseskói haditemetőben található, és igen, baloldalt látható a Csohány János, ez valamikor a háború előtt készülhetett róla, illetve a jobb oldalt pedig ez egy tavalyi fotó a sírhelyről. Itt további bejegyzések a haláláról, alul ugye a hivatalos veszteséglistából kivágott jelentés. Itt pedig szintén a sírhely, ami miatt ezt így behoztam érdekességképpen, hogy 2010-ben még elég rossz állapotban volt ez a temető. Nagy részt le voltak róla vaktosva a vaskeresztek, illetve elég rozsás állapotban volt a mindegyik sírhelyen a névtábla. Ezt később a
magyar hadisírgondozó hivatal, illetve a lengyel hadisírgondozókkal karöltve tudtuk felújítani, és már 2016-ban tulajdonképpen ilyen szép állapotba került, és azt tudom mondani, hogy még 2024-ben is nagyon szépen ápolták a lengyelek ezt a haditemetőt. Ez az 1915-ös állapota, amikor az egyetemeket katonáknak felállították ezt a temetőt. Tehát a pár mondatban még az otthon maradt civilekről is szeretnék szólni. Ugye eleinte háborús hangulat uralkodott a városban, de ahogy elkezdtek hazatérni a hadirokkantak, ugye az ő látványuk, illetve a hadirokkantaknak a halottakról szóló hírei miatt ez nagyon hamar aláhagyott. És ami még fontos, hogy a gazdagabb családok pénzért felmentették a gyerekeiket a katonai szolgálat alól, ami a háború után hát a gazdagabb családok és a szegényebb családok között elég nagy ellentétet fog szülni. 18 novemberében például szinte az összes gazdag zsidó családot kifosztják. Egyedül a helyi fiatal gyógyszerész nem, mert ő volt az, aki írta a leveleket a frontra, és fordította a német hadjelentéseket a lakosságnak. Őket megkímélték, de a többi gazdag lakost azt nem kifosztották. A hadjárváknak és az özvegyeknek szánt pénzt, illetve az ilyen takarmányokat, azokat a helyi vezetők nem osztották szét, hanem a saját gazdaságaiba szállították, és hát elég drágán adták el a helyi lakosságnak. Úgyhogy még ez is a háború után ellentétet szült, és ugye ezek miatt a városban meg is hatalmasodott a korrupció és ugye az infláció is. A háború vége az a polgári katonákat a Brenta-völgy körüli állásokban érte. Ők a Sassurosszón voltak ekkor állásban. Ez ma Olaszországban található, Olaszország északi részén, Velencétől hát észak-nyugat, északi területekre. És mint említettem, ugye a visszavonulás közben sokan olasz hadifogságba kerültek, de voltak olyanok, akik az alapulatuktól elszakadva hazatértek polgárra, ilyen volt egy nagyapám is, sajnos azt senki nem tudta megmondani, hogy ő hogy került haza erről a padszintérről. Illetve ugye a két háború közt az eltűnt katonák utáni kutatás is megkezdődött, ugyanis sok katona nyomtalanul eltűnt a frontokon, és már a háború alatt is elindult egy kutatás után, de nagyon kevés vezetett eredményre. Az itt látható címoldal, ez az osztrák-magyar hadseregnek a kereső lapja volt, ami egy ilyen heti lap volt, ahova a családok beküldhettek fényképet, adatokat a katonákról, és tulajdonképpen ezt a lapot, ezt minden császár és királyi gyalogezrednek, illetve a többi egységnek is körbeküldték, hogyha bárki felismer valakit, akkor ott az elérhetőség, és akkor lehetett küldeni értesítést a családnak. És végül továbbra is az a szolgálatában, ugye több polgári katona is tovább szolgált a háború után, akiket kiemeltem, elsősorban Éliás István, ő azért érdekes, mert ő Horthy Miklós lovastestőrségének volt a parancsnoka, egészen a második világháború végéig, és ő Budapesten is hunyt elő, már nem is került vissza polgárra. Tolonkai András szakaszvezető még egy ideig huszár volt, viszont ő az aradi huszár ezrednél volt, úgyhogy amikor ugye Arad elkerült Magyarországtól, akkor ő is ott hagyta a katonaságot. Kovács József, ő később tanító, Levente oktató és katonai kiképző lett.
Fleischer Ferenc százados, ő mint százados Miskolcon tovább szolgált, illetve 1941-ben ők újból bevonultak, de ez már egy másik előadásnak a témája. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet!